A reggeli kötelességek elvégzése után templomba mentünk. Ekkor Tamás így szólt: Uram, mi nem tudjuk, hogy hová még, hogyan ismerhetnénk hát az utat. Jézus ezt felelte: Én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem juthat el. Vasárnap van, vasárnap reggel, anyák napja. Szentmisén voltunk. Most pedig Isten tisztelet zajlik Lóháton. Nevetes ám, tiszteletes. Itt mellettem is a felesége Isten tiszteletét hallgatja. Annyira várjuk, hogy berobbant az élet, betöltse szívünket. Az Isten tisztelet békéjét megtörte, hogy bekeveredtünk egy motocross pályára, ahol a motroknak a simítő hangjától a lovaink igen idegesek lettek, aztán némi árok, illetve oldalmászás után árkombokon keresztül végül csak kijutottunk ebből az alagútból és a világosságra. Csak mert Zirán mondták, hogy olyan Lucky Luke-os a kinézetünk. Bementem a dohányboltba egy kávéra, és azonnal viszkivel kínált az úriember, mint az amerikai western legényeket. Elfogadtam, az az igazság. És nem lepődtem meg azon, hogy ő is megivott 2 viszkit. Így Ez alatt a rövid idő alatt. a nap közepén. Azt mondta, hogy a május 1-i ünnepségnek a gyógyítására szánja. Folytás, az utóhatás. Mindjárt after party. Fertőboznál járunk, és éppen ez az úriember egy Blága nevű, mint kiderült, szép ízből származik. Lovai vannak, megállított bennünket. Kérdezte, hogy esetleg mutatnánk egy pont a szomszéd falunál kerestünk itt tótási lehetőséget lovaknak, úgyhogy az út csodásan működik. Műveinek árnyékában együtt imádkoztunk, így ő is bekapcsolódott az imakoszorú fonásába. Innen a Fertőtónak vettük az irányt. A Fertő déli csücskénél vagyunk. Délnyugati csücskénél, nyugat felől kezdjük kerülni a tavat. Itt a hatalmas nádasok mellettünk. Országutakat kerüljük. Szerencsére mindig megtaláljuk ezeket a kiváló mezőgazdasági utakat is. Ezek az utak a vágtázás lehetőségével is megajándékoznak. Ilyen szépen rendezett szögműsök mellett érkeztünk meg Fertőmegyesre, a Golden View Ranchre. Szerencsésen megérkeztünk a mai szálláshelyünkre, és ilyen luxusban vannak a lovacskák. Király Szilveszter szervezte ezt a szállást nekünk. Schauen wir mal, was mit dem los ist. Ja, Mensch, vielleicht sollte ich mich einfach nur ins Auto hocken. Szilveszternek ezúton is köszönjük az áldozatkészségét, a mi szállásunkat, a lovak szállását és a magyar csárdában elfogyasztott finom ízletes vacsorát. Isten áldja meg érte!